Igen, jól halljátok, már megint én narrálom ezt a videót, úgyhogy sejthetitek, hogy milyen minőségű filmről lesz szó. Vágjunk is bele. A DCU és az MCU kvázi hiátusát kihasználva a Sony idén három szuperhős filme és szőnyeg bombázást mér a szép érzékünkre, legalábbis a triót nyitó Madame Web minősége szerint. Nézzük, milyen lett ez a film. Lehet elejjebb menni a Morbiusnál, aki a hátsójából rántja elő az újabb és újabb szuper tulajdonságait, vagy Venomnál, aki egy technobuliban coming out-ol? Miért gondolja azt a Sony, hogy ezek a filmvergődések, a pókemberre csak utalgató, de őt szerencsére elkerülő filmek újabb svungot adnak az évfuldokló szuperhős filmek világának, ahelyett, hogy végleg a mélybe nyomnák őket? Miért van az, hogy ugyanez a stúdió képes olyan félelmetesen színvonalas darabokkal előállni, mint a két pókverzum film? Miért nem tanulnak a hibáikból? Miért nem látják a jeleket? Miért nem csinálnak normális filmeket? Sajnos legalább annyira egyszerű a válasz, mint amennyire elszomorító. A Venom filmek sikeresek voltak, nem is kicsit, a Morbius pedig elég olcsó volt ahhoz, hogy a másodlagos platformokon elég érdeklődés generáljon ahhoz, hogy elkezdjenek puspogni a folytatásról. Igen, már látjuk a lelki szemeink előtt, ahogy az élő vámpír együtt csapatja azzal a keselyűvel, akinek annak ellenére van szuperszerkója, hogy ebben az univerzumban meg se történt a New Yorki csata, és a csita úrék nem hagytak itt hozzá mindenféle tekket. Na de mi a helyzet a Madame Webbel? Mikor azt mondtam, hogy a Sony nem látja a jeleket, akkor egy kicsit ferdítettem, ugyanis úgy tűnik, hogy látnak valamit, ugyanis elkezdték ezeket a filmeket tessék, lássék szétválasztani egymástól. A Venom 3-ról még nem tudunk nyilatkozni, de a nyár végén érkező Kraven, mert így kell mondani magyarul, hogy Kraven, a vadász, R-rated lesz, és már ez a besorolás is egy kicsit elhatárolja a többi bemutatótól, na meg az MCU-tól is, amiben ezek a filmek kimondva kimondatlanul is csimpaszkodni szeretnének. A Madame Webben meg az a helyzet, hogy 2003-ban játszódik, akkoriban, amikor még Tony Stark is tömegpusztító fegyvereket kalapált a műhelyében, ha egyáltalán létezett ebben az univerzumban. De inkább ebben ne is menjünk bele. Mindabból, ami ma történt, talán még ez a legkevésbé furcsa. Cassandra Webb magának való mentősként rója az utcákat, és nem igazán tud mit kezdeni, sem a megmentettek hálálkodó rokonéval, sem a saját barátaival. Aztán egyszer csak halálközi élmény éri, és onnantól kezdve a közvetlen jövővel kapcsolatos víziók kezdik el kínozni, ezek közül is kiemelkedik az, melynek keretében egy állarcos fickó a szeme látára akar végezni három tinédzser lányjal, akikkel hogy nem, egyszerre hozza össze a sors. Bár nem igazán örül a szerepének, Cassandra megmenti a három lányt, és ezt a tettét újra meg újra meg kell ismételnie, mert az állarcos üldöző innen kezdve nem akar leszállni róluk. No, de hogy lettek ilyen fantasztikus képességek Cassinek? Ki ez a három lány, meg ki ez a falmászásra is képes fickó, aki ott lovol a nyomukban? Ezeket a kérdéseket mind megválaszolja a film, de valami elképesztően enerváltan teszi azt. A rendezővel kiegészülve négy forgatókönyvíró szorgoskodott a Madame Web forgatókönyvén, és a címszerepet játszó Dakota Johnson épp a minap vallotta be, hogy a script drasztikus változásokon esett át, mióta aláírt neki. Kérdem én, kidobták a felét? A filmben ugyanis olyan lustán megírt módon követik egymást az események, hogy szinte fáj nézni. Mondok példát. A főgenyő látomása ő alapján sikerül tökéletes fényképként megjeleníteni a lányokat, akiket el akar kapni, és egy neki dolgozó hölgy néhány monitor meg egy nemzetbiztonsági jelszó segítségével innentől kezdve minden térkamerán és telefonbeszélgetésben kiszúrja, éppen róluk van szó. Ja, persze. Aztán ott van a hőstünk, aki menekülés közben ellop egy taxit, és utána ezzel furikázik egy héten át mindenfelé, még össze is tör egy kicsit, és ugyan a rendszámot leszereli róla, de a taxisorszámát nem festi le, nem takarja el, és mégsem veszi elő soha senki azért, hogy ugyan már mit műveltél. Szőrszál hasogatás? Nem éppen, inkább hasogató fejfájás, mint ahogy az is, hogy a script néha annyira nem tud mit kezdeni a négyessel, hogy a három lány többször is ott hagyja dekkolni egy erdő közepén, vagy egy hétig egy lakásban, amíg valamit próbál kezdeni a főhőssel. Ő pedig pikpak eljut a perui dzsungelbe feltárni a saját eredet történetét egy rajzolt térkép segítségével. A cselekmény normális tologatása mellett a karakterek kibontásával se nagyon törődik a film. Még a címszereplőről derül ki a legtöbb minden, és Dakota Johnson meg is küzd azért, hogy valamennyire érzékletesen tálalja azt, mennyire outsider is ő, de a három lány csupán egy-egy szóban lehet jellemezni. Van a naív, van a vagány, és van az okos, és ennyi erővel akár a hét törpét is felsorolhatnám, ők se kevésbé felületesek. A három csaj persze nem jön ki egymással, folyamatosan civakodnak, és még butaságokat is cselekszenek, csak hogy újra meg újra veszélybe sodorják magukat, de aztán persze magukra találnak. De túl sok vagányságot ne várjunk tőlük, mint ahogy a filmtől se, melyen azért messziről látszik, hogy nem költöttek rá túl sokat. Az akció jelenetekhez használt trükkök szemforgatóan elavultak, a szekvenciákat pedig őrületes vágásokkal, meg konstans módon fejreállított kamera trükkökkel próbálják feldobni,
tűnni, mintha a film nem csak 2003-ban játszolna, de akkor is készült volna, és nem a nosztalgikus értelemben véve. Azért az összkép mégsem olyan szörnyű, mint a Morbius esetében. Johnson rendesen megdolgozik azért, hogy valamennyire rokon szenvezzünk vele, a látványos szuperképesség mentes szuperhős koncepció is érdekes, és a film, hát összességében inkább szórakoztatóan bárgyú, és nem idegesítően az. Végül is ez is egy erény. A Madame Web nem tragikusan rossz film, csak tragikusan rosszul van megírva. Cselekménye nyögvenyelős, karakterei laposak, akciójelenetei és megoldásai pedig félelmetesen elavultak. Lehet, hogy 20 éve még elettünk volna látottakkal, de mai szemmel már csak maximum Dakota Johnson bája képes a felszínen tartani ezt a filmet.